elkezdve ezt a videósorozatot, a mindennapi életből hoznék majd példákat, olyan példákat, amik az egyéni foglalkozásokban, itt a konzultációkon, amiket tartok, azokon hangoznak el. Az első, már egy bejegyzésem született is erről, nem más lenne, mint a kritika. Az ábrán kékkel írtam fel a kritikát, és a vágyat piros színnel. Miért? Azért, mert azt olvastam, hogy a kritika olyan, mint egy alma. Az alma maga a kritika, amit ha meghámozom, akkor különböző szeletekre szedek, és ezek a szeletek a szükségletek és a vágyak. Ha kritikát, vádat fogalmaz meg valaki, akkor az a saját vágyáról szól. Például nagyon sűrűn elhangzik párok között, akár a hölgy, akár a férfi szájából, te mindig csak a tévét nézed. Ez egy kritika, egy vád, valószínűleg megelőző tapasztalat, mert tényleg a tévét nézi, mint az ősember, aki hazaér a vadászatból, a férfi leül a tévé elé, és akkor bámulja, mint az ősember a tüzet. Oké. Mi lehet a hölgyben? Mi lehet abban, aki ezt megfogalmazza? Most egyből mondtad a választ, vagy éppen gondolkozol, segítek. Ennek a mélyén az lakozik az a vágy, hogy szeretném, hogyha több időt töltenél velem. Szükségem lenne rád. Szükségem lenne, hogy közel legyen egymáshoz a lelkünk. Szükségem lenne, hogy megértsél, hogy rám figyelj. Mennyire más ezt kimondani? Te állandóan a tévét nézed. Mint hogy azt mondani, hogy szeretném, ha több időt töltenénk egymással. Miért mondja például egy szülő a gyermekének jellemző népbetegség, gyermekbetegség, ma ugye a telefonfüggőség, játékfüggőség, hogy állandóan csak a telefonodat nyomkodod. Ennek a mélyén ugyancsak ott lehet a vágy, hogy szeretném, hogyha több időt töltenél velünk, a családdal. Vagy ott lehet az, hogy nem szeretném, hogyha elvesztegetnéd azt az értékes időt, amit kaptál. Vagy nem szeretném, hogy egy esetlen életet élő ember legyél, mert többre vagy hivatva. Olyan jó lenne, hogyha a kritika, a vád helyett meg tudnánk fogalmazni a szükségleteinket. De ez nagyon-nagyon nehéz. Azért, mert inkább a problémára, inkább a bajra koncentrálunk, mint a megoldásra. Miért? Azért, mert az agyunk a problémát itt a jelenben érzékeli. A jelenben éljük meg a problémát. A szükség, a vágy pedig a jövőben van, és ahhoz már gondolkodni kellene, ahhoz tenni kellene, tehát jobb, ha a jelennél maradunk. De mennél többet panaszkodunk, annál több panaszosabb helyzettel, annál több nehézséggel fogunk találkozni, nem azért, mert bevonzzuk, hanem azért, mert a pszichénk, a lelkünk inkább azt veszi észre, mint az apró jóságokat. Te állandóan csak a tévét nézed. Szeretném, hogyha több időt töltenél velem, több időt tölthetnénk egymással. Hát figyeljünk arra, hogy ez hogyan van jelen az életünkben. Próbáljuk ezt helyre tenni, próbáljuk megfogalmazni a szükséget, a vágyat, akkor is, hogyha az a jövőre irányul, akkor is, ha annak a jövőben lesz a gyümölcse, azért, hogy ezeket a gyümölcsöket minél többször észre tudjuk venni az életünkben. Szép útonjárást kívánok az önismeretben, és áldott szép hétvégét nektek itt a közelgő ünnepre. Köszönöm, hogy velem tartottatok.